véget ért az Albafehérvár számára a FIBA Európa kupában való szereplés. Talán ennél egy fokkal fontosabb hír az, hogy Szalai Ádám szerencsére jól van azután, hogy rosszul lett. Többek között ezekről is beszélgetünk a FEO Sport Podcast első adásában, ahol az állandó vendégeim Kelemen Kornél, valamint Németh Krisztián is itt lesz, én Szabó Róbert vagyok, és azt mondom vagyok, hogy vágjunk is bele a témákba. Mondhatjuk azt, hogy sikeresen zárult az Albafehérvárnak az Európa kupa szereplése, hiszen győzelemmel búcsúztak a srácok, legyőzték a KLF Kramót, azonban felemásra sikerült. Mennyire mondhatjuk azt, hogy ez csak egy púp volt a csapat hátán? Krisztián, hogy gondolod? Jobb lett volna, hogyha el se indulnak? Attól tartok, hogy választási lehetőség az nem nagyon van, vagy nem nagyon volt, de nagyon találóan fogalmaztál. Megkockáztatom, hogy ez egy nagy púp volt a csapat számára, rengeteget kellett utazni, rengeteg mérkőzést kellett lejátszani, kettős terhelés mindjárt a szezon legelején. Azt láthatjuk, hogy a tabellára pillantunk, hogy ez azért megtette a maga hatását, ez a FIBA Európa kupa szereplés. Jó, értem én, a Szolnok is ott van a FIBA Európa kupában, mégis ott vannak a tabella elején. Szóval ennél azért valószínűleg árnyaltabb a kérdés, és talán összefügg azzal, hogy mennyire van, illetve mekkora a rotációs lehetősége Handro Cubiaga mesternek. Kornél, te mit gondolsz? Mennyire köszönhető ez a felemás szezonkezdet annak, hogy rövid a pad, és azért, hát igen, Cubiaga mesternek annyira nincsen választási lehetősége, hogy kit küld pályára? Figyelj, a csapatnak mind a két sorozat fontos volt, ez látszódott az első pillanattól kezdve, és pontosan emiatt jelentett problémát, hogy körülbelül 8 játékosuk van, akikre tudnak folyamatosan számítani. Tehát az, hogy Vojvodának minden meccsen 30-35 percet kell legalább pályán töltenie, azért ez megmutatja azt, hogy bizony nincs minden rendben a Albánál, és ilyen rövid paddal nem lehet két fronton helytállni, főleg úgy, hogy ők meg szerették volna magukat mutatni az Európa kupában, hiszen Jerajá Horn is elmondta a sorozat kezdete előtt, hogy ők valami nagyot akarnak elérni, hát ez nem sikerült. És nyilván azért, mert kicsit rövid lett a keret, és persze megvan ennek az előnye, a fiatalok kapnak perceket, de komoly eredményt így nem lehet elvárni. Az alapszakaszban ugye eddig 4 vereséggel áll a csapat, ez már most több, hogyha jól emlékszem, mint az elmúlt szezonban. Mennyire lehet azt mondani, hogy egy rosszabb alapszakasz is belefér, hogyha aztán a rájátszásban jobban teljesít mondjuk az együttes, akár meg lesz az ezüstérem, vagy mondjuk netántán a bajnoki cím. Ezt most így feldobom mind a kettőtöknek a válaszára, kíváncsi lennék, hogy mit gondoltok erről. Hát jó lenne már, hogyha a rájátszásban is úgy igazán kijönne a lépés. Jelesül például mondjuk adott esetben a fináléban a Falkó ellen. Ezért sajnos az elmúlt szezonban nem sikerült idáig eljutni, még úgy sem, hogy egy egészen elképesztő alapszakaszt produkáltak Vojáék. Érdekes dolog itt ez az alapszakaszban, begyújtjuk a rakétákat, és aztán elfogyunk a rájátszásban. Ez egy érdekes dolog. Én nagyon remélem, hogy kiegyenesedik majd itt az út az Alba számára az aranyérem felé. Mondom ezt úgy, hogy ahogy Robi, ezt te is mondtad, hát most azért így az alapszakaszban nem úgy nézünk ki, hogy végigverünk mindenkit, de szerintem, hogyha egy kicsit magunkhoz térünk a kettős terhelésből, akkor azért itt jobb lesz majd a csapat helyzete a tabellán. És simán előfordulhat, hogy a következő pár mérkőzésen, vagy mondjuk úgy, hogy az alapszakasz hátralévő részében sokkal jobban össze tudja rakni esetleg a mester a csapatot, úgyhogy nem kell annyira túlhajtani a játékosokat, nyilván a rájátszás térő helyek legyenek meg, és akkor lehet, hogy egy sokkal felkészültebb Albát láthatunk majd tavasszal. Hogyha már erről beszéltünk, hogy az alapszakasz és a rájátszás
simán átköthetünk egyébként a Volánra is, akik ugye egy 8 meccses veretlenségi széria után kikaptak a B-stől, aztán most megint visszatértek a győzelmi útra. Talán azért mondhatnánk azt, hogy Kisdávidék is elfogadnák, hogyha ezt az alapszakaszban mutatott formát átmenthetnék a rájátszásra. Hát a megszokhattuk, az talán egy kicsit erős. Tavaly valóban ez volt a helyzet. Azt megelőzően azért a rájátszás is elég jól sikerült a Volánnak. Hát én a magam részéről ezt a hosszú alapszakaszt és a rövid rájátszást, én ezt mindig úgy furcsálom, nem azt mondom, hogy rossz, de tényleg érdekes. Tehát mit ér az, hogy mondjuk nyersz 20 meccset zsinórban az alapszakaszban? Semmit. Mármint azzal kapcsolatban, hogy a rájátszásban majd vajon milyen teljesítményt fogsz nyújtani. Nyilván, ha sok meccset nyersz, vagy sok meccset nyersz zsinórban, annál jobb pozícióban leszel majd a rájátszásban. Ez tök világos, én értem ezt a koncepciót, de önmagában véve, amint a mellékelt példák mutatják, egy jó alapszakasz szereplés egyáltalán nem garancia egy kiemelkedő rájátszás teljesítményre. Úgyhogy nem mondom, hogy hadilábon állok ezzel a lebonyolítási formával, mert tök jó, hogy ilyen sok meccs van, mondjuk egy alapszakaszban, de nem hiszem, hogy különösebben le lehet szűrni belőle bármit. Mondjuk sajnos a Falkó esetében azért többnyire le lehet szűrni dolgokat, mert ők azért kiegyensúlyozott teljesítményt tudtak nyújtani, hogy egy picit visszakanyarodjak a kosárlabdára. Sajnos a Volánról ez az elmúlt szezonban, Volánról az elmúlt szezonban ez nem volt elmondható, ami ugye azért is volt fájó, mert a Vorarlberg ellen játszhattunk, akit hát azért aki ellen, vagy amelyik csapat ellen a papírforma mi sikerünket ígérte. Hát hosszú azért az alapszakasz még, itt sok minden történhet a Volánnal. Az viszont nagyon szívmelengető érzés, hogy jóval jobban kistafírungozott csapatok ellen nemhogy helytállnak, hanem egyszer legyőzik őket, mint hogyha ez a világ legtermészetesebb dolga lenne, és hál' Istennek tényleg afelé haladunk, hogy ez amúgy tök természetes, hogy a Volán megveri a Salzburgot, megveri a Bolzánót, megveri mindig azt a csapatot, amelyik szembe jön. Le a kalappal. Mindenképp náluk ki kell emelni, hogy a remek alapszakasz azért legalább annyi eredménnyel járhat, hogyha mondjuk tényleg idén is sikerül az élmezőnyben végezni, azért jár BL szereplés, ami meg a fejlődési görbét jó irányba tolhatja, hiszen azért a Bajnokok Ligájában mégiscsak folyamatosan még erősebb csapatokkal játszhatnak, tényleg Európa krémjével, aminek köszönhetően ugye a játékosok is egyre tapasztaltabbak, és abból a szempontból egyetértek veled, Krisztián, hogy lehet, hogy kicsit túl hosszú ez az alapszakasz, tényleg azért a közel 50 mérkőzés azért az durva szám, és ez a heti legalább 2, ez valószínűleg megterhelő, de legalább el lehet mondani, hogy most már ott tartunk, hogy igazából mind a 4 sora erős a Fehérvárnak. Igen, hát a BL az pazar dolog a BL-ben. Ugye most már másodszor volt ott a Hidrofehérvár, a V19 a főtáblán, vagy alapszakaszban, úgyhogy ez óriási dolog. Hát nyilván most még ott a pofozógép szerepét tölti be a csapat, ezt tudomásul kell venni, és szerintem tudomásul is vették a szurkolók, meg a játékosok is, de hát nyilván valahol el kell kezdeni. Ez a kezdet megtörtént, olyannyira megtörtént, hogy szinte folytonos, de hogy egy nagyon picit átkössek a női kézilabdára, ott meg szerintem nagyon kevés a meccs, és nagyon ritkás is a versenynaptár. Hát például a női kéziseink, azok gyakorlatilag már nem játszanak itthon. Persze, oké, most lesz egy részben hazai rendezésű EB, de
amúgy se annyira sűrű a versenynaptár, szóval az meg nálam a másik véglet, például a női kézilabda NB1, ahol annyira nem is értem, hogy lehet így ritmusban maradni, mert olykor olyan sok idő telik, vagy telt el bizonyos időszakokban mérkőzések között, hogy az meg a másik véglet. Akik viszont nem panaszkodhatnak arra, hogy hát nincsenek játékban azok a labdarúgók, és rögtön rá is térhetnénk a magyar válogatottra, még mielőtt a hollandok elleni meccsről beszélgetnénk, volt itt azért egy Kerkez Milos körül kialakult helyzet, mégpedig, hogy nem jött haza a válogatotthoz, úgy döntött, hogy ő most inkább a saját egészségére koncentrál, aztán Rossi üzent neki, utána ő közzétett egy képet, ahol hát mondhatjuk, következtethetünk arra, hogy csendre intette a kapitány. De ez melyik volt ez a kép? Hát volt a Kerkez Milosnak egy sztoria, amiben ült egy jeges kádban, és ott volt egy ilyen kis csipp. Ja, az a jeges kád? Igen, ami karajékkádban ül, és ott van egy ilyen kis csittegős emoji a képen. Nyilván ugye ki hogy értelmezi ezt, nem feltétlenül kell ezt arra venni, hogy akkor a Rossit intette csendre, de nyilván egy ilyen jelentése is lehet ennek az egésznek. Mennyire veszti el a szurkolóknak a bizalmát egy olyan játékos, aki mondjuk azt mondja, hogy hát figyeljetek srácok, ez a Nemzetek Ligája ugyanúgy, hogy az Albának a nemzetközi porond, csak egy pupa hátamon, én a saját karrieremre próbálok koncentrálni, és azt mondom, hogy nem jövök haza ezekre a Nemzetek Ligája meccsekre. Figyelj, a jelenlegi versenynaptárat elnézve, amúgy ha ez tényleg, tételezzük föl, hogy Kerkez mondjuk tényleg amiatt nem jött csak haza, mert hogy neki erre jelenleg úgy érzi, hogy nincsen szüksége, valahol megérthető, meg egyre jobban kezd úgymond divattá válni, tehát most nézzük meg például a Gula is elmondta, hogy emiatt nem csatlakozik a válogatotthoz, mert volt egy hosszú sérülése, nem szeretne újra túlságosan kimerülni, de nemzetközi vizekre elvezve az Mbappé ugyanezt csinálja, tehát ez kezd egy ilyen trendé válni, és lehet az előnyös oldalát is nézni, hogy talán több új szereplő mutathatja meg magát a nemzeti csapatokba. Talán még mondhatjuk azt, hogy főleg egyébként szerintem ez az idősebb generációnak, vagy mondjuk aki még nem ebbe a tegyük föl modern világba, idézőjelben a szocializálódott bele furcsa, hiszen azért régen a válogatott volt az első az, hogy a nemzeti csapatban szerepelt, ez egy büszkeség volt. Tehát gondolom, Krisztián, ezt neked nem kell bemutatni, te azért ezt jobban ismered. Hát nem szép gesztus, az egyszer biztos. És most így burkoltan leidősöztelek, és azt mondtam, hogy öreg vagy, de azért nézd el. Hát nem, azért én emlékszem olyan korszakokra, most nem tudnék konkrét nevet mondani, de azért emlékszem olyanokra azért még a korábbi időkből is, amikor azért itt mondjuk nem feltétlenül a válogatottat preferálta egy játékos, és most nem feltétlenül magyarra gondolok. Hát nem tudom, azért egy óriási hype van a magyar válogatott körül, teljesen érthető okokból. Imádják az emberek Szoboszlaiékat. Erre nemet mondani, az nagyon érdekes, és nagyon furcsa nekem. Tehát, hogy én nem tudom, hogy mi állhat pontosan a hátterében ennek a dolognak, de lehet, hogy ennél azért árnyaltabb a kép, mint hogy most Kerkez azt mondta, hogy én most nem megyek. És valószínűleg tényleg árnyaltabb a kép, mert azért, ha megnézzük a válogatottbeli teljesítményét, azért nem mondhatjuk azt Kerkezre, hogy eddig nem tette magát oda. Tehát amikor pályára került, ő tényleg megállás nélkül küzdött. Talán azért azt már elmondhatjuk, hogy az elmúlt időszakban, és most lehet, hogy én vagyok túlságosan elfogult, de szerintem Nagy Zsolt jobb teljesítményt nyújtott egyébként a válogatottban, vagyis én valamiért az ő játékát jobbnak éreztem. Most aztán erre rá is cáfolt, mert ugye összehozott egy 11-est a hollandok ellen, és akkor így már rá is térhetnénk egyébként arra, hogy mit gondoltok a Weghorstnak az esetéről. Ugye Szalai Ádám rosszul lett, nem nagyon tudtuk, hogy most pontosan mi lesz vele, hogy lesz, kaptak a hollandok egy 11-est, aztán ő úgy döntött, hogy elkezd örülni, ünnepelteti magát, és hát igen, ebből nem tudom, hogy nektek mi jött le, vagy ez mennyire volt szerintetek rossz, mondjuk Krisztián, hogy élted át ott a meccsen ezt, ha nézted a mérkőzést? Nem néztem a mérkőzést, nagyon furcsa, mert én úton voltam, amikor
még elkezdődött a meccs, és egy eredmény követő oldalra ránéztem nagyjából pár perccel a kezdő sípszó után. Szerintem az összeállításokat akartam gyorsan csekkolni, és akkor láttam, hogy félbeszakadt a meccs. Akkor gyorsan felcsatlakoztam a televízió közvetítésre, ott pont a visszajátszás volt a kezezés után, akkor már Szalai Ádám ápolása pályán befejeződött, tehát ott már nem volt mit mutatni, még a kordon sem, tehát nem értettem, hogy mi történt, míg végül aztán az interneten keresgélve kiderült számomra, hogy milyen borzalom történt. Úgyhogy én ebből a meccsből, amit láttam elsőre, az a visszajátszás, majd ennek a holland embernek a 11-ese, az még oké, hogy 11-es, jogos, berúgta, de hát az, hogy neki áll örömködni, az szerintem azt igazából nem szeretném minősíteni embertelen és gusztustalan, amit csinált ez az ember. Lesújtó, hogy ilyen példát mutat egy holland válogatott futballista a hollandoknak. Ha ezt egy magyar válogatott focista tette volna meg, valószínű, hogy azonnal elszégyelte volna magát. Ennek az embernek csak a meccs végén jutott eszébe elnézést kérnie. Mondjuk azt nem tudom egyébként, hogy kitört kért elnézést Szalai Ádámtól, vagy egész Magyarországtól, vagy kitől, tehát kinek címezte ezt az elnézést, mert az pontosan számomra ebből a nyilatkozatból nem derült ki. Igazából az lényegében csak egy magyarázkodás volt a részéről, mert valószínűleg észlelte, hogy nem csak Magyarországról, tényleg nemzetközi szinten kiakadtak rá a médiába is unblock, meg hogyha fölmész bármilyen social media oldalra, tényleg rengeteg helyen lejön, hogy nagyon sokaknál kiverte a biztosítékot ez a fajta viselkedés, teljesen érthető módon. Tehát az, hogy egy perccel azelőtt valakit elszállítanak a kórházba, tényleg úgy, hogy az életért kellett küzdeni, akkor ugye még senki nem tudta, hogy milyen állapotban van az Ádám, és te rúgsz egy 11-est, belövöd, és látszódik, hogy a szurkolók se nagyon ünnepelnek. Jó, nyilván persze volt, aki örült minden, de hogy az a tényleg kirobbanó öröm nem volt meg a stadionban, és te ott nekiállsz ilyen oroszlános górörömet előadni, hát ez felettébb kicsapja a biztosítékot. Főleg úgy, hogy ott áll a pályán, és látja az ellenfél játékosainak az arckifejezését, hogy tényleg mennyire meg voltak ijedve, és mennyire ki voltak készülve az egésztől. Az egyszer biztos, hogy ez egy elég érdekes sztori volt, viszont hát ezt, amit mondasz, Kornél, hogy ugye oroszlános gólörömét csinál, tehát az oroszlán körmöket, azokat majd most a németek ellen meg lehet mutatni, ugye hazai pályán több ezer szurkoló előtt talán mondhatjuk azt, hogy teltház is lesz a mérkőzésen. Mennyire számíthat ez a mérkőzés bármit? Ugye végül is tét nélküli most már az is eldőlt, hogy a németek tovább jutnak, az is eldőlt, hogy mi biztos a harmadikak leszünk, előrébb már nem végezhetünk. Mennyire kell véresen komolyan venni ezt a meccset? Talán mondhatjuk azt, hogy a legnagyobb motiváció itt az lesz, hogy Szalai Ádám miért harcoljanak a srácok a pályán, bár ugye tudjuk, hogy szerencsére nem lett olyan baja, ami mondjuk maradandó károsodást okozott volna nála, vagy tényleg csak úgy kell felfogni ezt, hogy jó, még focizunk egyet, aztán majd lesznek ennél fontosabb feladatok is. Mit gondolsz, Krisztián? Hát miután, ahogy te is mondtad, tét nélküli mérkőzés számomra különösebb jelentősége nincsen. Én azt remélem, hogy jól játszik majd a csapat, kitesz magáért, kiteszi a pályára, amit elvárunk tőlük. Ugye miután Szala jobban van, nyilván lehet azt mondani, hogy érte is játszik a csapat, de hál' Istennek tényleg azt lehet olvasni, és erről posztolt maga Szalai Ádám is, hogy nincs veszély. Igazából nem vagyok benne biztos, hogy az Európa-bajnokságot kiheverte ez a csapat, mert elég gyorsan rádurrant a Nemzetek Ligája azért a nyári időszakra. Úgyhogy én abban bízom, hogy tényleg jól játszunk, ne kapjunk ki lehetőség szerint, azért arra figyeljünk oda, játszunk egy jó meccset, tegyék ki a srácok a szívüket az utolsó csoportmeccsen.
aztán majd az osztályozón mutassák meg, hogy továbbra is az A-ligában van a helyük, és én amit nagyon várok a csapattól, az a világbajnoki szereplés végre, meg kellene törni most már ezt a rossz szériát, ami a világbajnokságokkal kapcsolatban nekünk van, mert azért az eltart egy ideje. Én magam 5 éves voltam, amikor 86-ban utoljára világbajnokságon szerepelt a magyar válogatott, úgyhogy semmilyen emlékem nincs arról. Jó lenne erről is friss emlékeket szerezni, és úgy ott lenni egy világbajnokságon szurkolóként, hangsúlyozom szurkolóként, hogy a magyar válogatottnak szurkolok, mert ez az élmény nekem az EB-n nagyon jól esett Franciaországban is, meg nagyon jól esett itthon is. És talán erről, Kornél, még mi beszéltünk a leginkább, hogy nekünk ugye most mondhatjuk azt, hogy szerencsénk van, hogy ebbe a korszakba nőttünk fel, amikor már azért vannak sikerek, bár ugye ott a 2010-es évek eleje még úgy eléggé halovány volt. Te hogy élnéd meg mondjuk azt a sikert, hogyha kijutna a VB-re a csapat? Hát nyilvánvaló hatalmas dolog lenne, hogyha kijutna végre a magyar válogatott 1986 után, de jelenleg nem is tudom hirtelen mit reagálnék. Nekem az egész magyar válogatott világbajnoki szereplése kapcsán az van meg, hogy nekem a volt tornatanárom, ő Kovács Kálmán, ő játszott azon a világbajnokságon, és valahogy úgy furcsa, hogy tényleg akkor ő még fiatal játékos volt, és tényleg azért most már lassan a 60-as éveiben járó emberről beszélünk, aki úgy mesél szívesen a világbajnoki szereplésről, de tényleg az, hogy azóta egyetlen egyszer sem volt kint a magyar csapat, hát most már ideje lenne megtörni ezt a szériát. És nyilvánvaló ez a németek elleni mérkőzés, ez arra lehet a legjobb, hogy Rossi mester tényleg megnézze, hogy kikkel lehet a legjobban belemenni ebbe a selejtező sorozatba. Mondjuk én számítok arra, hogy talán az Ádámmal történtek miatt a stadionban lesz egy olyan felfokozott hangulat, ami magával ragadhatja a csapatot, és akár még egy győzelemig is hajthatja őket. A tornatanárod volt a Kovács Kálmán? Szóval neked testnevelést tanított Kovács Kálmán? Igen. Azt a mindenit. Mik ki nem derülnek itt a FEO Sport Podcast adásában. De honvéd szurkoló is lettél közben, vagy azért ez a veszély nem fenyegetett? Hát egy ideig fenyegetett amúgy, mert közben a drága testvérem, ő a Honvéd Akadémia alatt focizott, ugye Monoron, ami az egyik kiemelt támogatását élvezi a Honvédnak, és így nyilván pár Honvéd meccsen voltam kint még gyerekkoromban, de úgy az a Honvéd szurkolóság az úgy nem fenyegetett sose. Aha, jó, megnyugodtam. Én is teljes mértékben, és szerintem az összes FEO Sport Podcast hallgató is megnyugodott ezek után, és... Sok örömöd most nem lennéd a Honvédban, ha nekik szurkolnál. Készülhetnél az MB3-ra. Hát igen, most jelenleg nincsen sok öröm a Honvéd szurkolóságba. Az de reméljük, hogy ennél több öröme lesz annak, aki holnap este leül és megnézi a Németország elleni Nemzetek Ligája mérkőzést. Hát köszönöm, srácok, hogy összehoztuk ezt az adást. Első körben elindítottuk ezt a kezdeményezést, és a jövő hét folyamán ugyanígy találkozhattok velünk, ahol az hétvégi eseményeket fogjuk majd megbeszélni. Mindenkinek jó szurkolást kívánunk, sziasztok! Viszont hallásra!